Amíg elkezdődne, srácok, a videó, be szeretném hirdetni az eleva.com oldalt, ahol olcsó eredeti játékok tudtok megkapni, olcsóbban, sokkal olcsóbban, mint bármelyik áruházban. És ha rákerestek egyértelműen a Fortnite-ra is, az oldalon keresztül, rengeteg mindenre bukkantok fel, régi, OG itemekre és egyértelműen új itemekre, amelyek ugyanúgy olcsóbbak, mint a Fortnite-ban volt valaha. Szóval ajánlom az elevát, linket megkapjátok a leírásba. Srácok, a mai naptól meg lehet szerezni Geraldot, a Witcher sorozatból, filmből, játékból főszereplőit. És igen, emellett a Fortnite még készített nekünk rengeteg ingyenes jutalmat. Csapassátok szét a like-bat, iratkoztok fel a csatornára, nagyon-nagyon szépen köszönöm a legújabb feliratkozóknak, hogy megcsapatták azt a feliratkozás gombot. Ha te is itt szeretnél szerepelni a következő videóra, csapass szét, köszi, nagyon-nagyon szépen. Térünk is akkor a témába. Srácok, hamar meg lesz szerezni Geraldot, a Fortnite előkészített nekünk egy pár ingyenes jutalmat a mai naptól, amit meg lehet szerezni 30 napig. Szóval 30 napod van rá, hogy megszerezd az ingyenes jutalmat. Meg fogom mutatni hamarosan, hogy hogyan is lehet megszerezni jutalmat, bocsánat. Viszont gyere játszom le nektek, hogy mik is pontosabban az ingyenes jutalmak. Igen, mint láthatátok, egy csomó banner van, ami nem nagyon használható fel. A Music Pack, ami még felhasználható, illetve a legnagyobb főnyeremény, az a csákány egyértelműen. A csákány az rohadt jól néz ki. Srácok, a link ott van a leírásban. Így néz ki az oldal. Tudjátok jól, a Fortnite mindig ilyesmi oldalra készít nekünk ingyenes jutalmat mostanság, és itt lent pedig megjelenik a rengeteg jutalom. Amúgy egy csomó XP arról még nem is beszéltünk, szóval rengeteget lehet fejlődni majd. A kihívások amúgy nagyon-nagyon egyszerűek, több kreatív pályán kell játszanod a Fortnite-ba, és nem tudom, hogy mikor nézed meg ezt a videót, viszont lehet, hogy már bekerült, vagy be fog kerülni. Én jelenleg, amikor ezt leszemlélem, még nem került be, de azt hiszem, hogy 3 vagy 4 órakor tám Magyarország időpont szerint be fog kerülni most már a Fortnite-ba is, illetve itt van a legnagyobb főnyeremény, a csákány, ami tényleg őszintén megéri megszerezni, főleg, hogy ingyen van, oké? És főleg, hogy ingyen van, szerintem tök menő. Írjátok le a kommentben amúgy, hogy mi a véleményetek a csákányról, tényleg kíváncsi vagyok, szerintem tényleg menő amúgy, menő. Srácok, amiről még szerettem volt beszélni nektek mai nap folyamán, visszatért a content update-tal a Slurp Juice. Slurp Juice, srácok, nem volt már bent, ha jól láttam, chapter 1, jó hallod, chapter 1, season 10 óta. Én úgy láttam, úgy írták ki, remélem, hogy igaz. Nagyon-nagyon fontos, hogy Battle Royale-ról beszélünk, és nem game mode-okról, meg ilyesmik, szóval sima Battle Royale-ban a Slurp Juice nem volt bent chapter 1 season 10 óta. Szóval egy OG item visszatért, ha nem tudod, hogy mi ez, 75 shieldet vagy HP-t regenerál, ha megiszold, és azt hiszem time 3-at stackelhetsz amúgy az inventory-ba. Elég menő, és nagyjából a content update nem egy nagyon nagy újdonsággal készült nekünk egyébként, majd a folyamán viszont a Slurp Juice visszakerült, és az ingyenes jutalmak most bekerültek. Még egy utolsó dolog, amiről szeretnék nektek beszélni amúgy, hogy jövő hét kedden, amikor majd bejön egy nagyobb update, sajnos RIP Dragon Ball mitikek. Jövő hét kettől már nem lesznek bent a Battle Royale-ban, sem a Zero Bill-ben, sem semmiben a Dragon Ball mitikek. Nagyon-nagyon-nagyon sajnálom, mert szerintem a legjobb mitik, főleg ez, főleg a Cloud. Cloud, best mitik ever. Tényleg a Pókember mitik után szerintem. Ez meg a Seprű veszik el a második helyet amúgy nekem a top rendszeremben úgymond, mind legjobb mitikek, tényleg rohadt jó. Sajnos jövő hét kettől már nem lesz bent semmi mitik a Fortnite-ban. Lehet, hogy rengeteg ember örül neki, lehet, hogy rengeteg ember nem örül neki. Én őszintén csak ezt az egy mitiket használtam az együttműködés mitikekből. Szerintem ez volt a leghasznosabb, a többi szerintem, mit tudom, ha ki tudtad játszani a rendszert, akkor elég szar mitikek őszintén, mert megölhetted simán amúgy, amíg ő elnyomta rád a mitiket. Őszinte véleményem, nem tudom. Vagy kikerülted volna.
Csak mondom. Srácok, kb. Ennyi újdonság volt a mai napra. Csavassátok szét ezt a like-ot, iratkozzatok fel a csatornára. Nagyon észre megköszönöm. További szép napot kívánok mindenkinek. Sziasztok!